Köszöntök mindenkit a Magyar Vizeken című műsorunk 0. adásában. Ezentúl havi rendszerességgel fogunk jelentkezni az ország különböző vizeiről. Most jelen pillanatban Gyöngyös-Tarjáni víztárózónál vagyunk, illetve nem pontosan ott, hanem az alatt lévő nevelőtóban, ami nem véletlen, nem szoktunk nevelőtavakban horgászni, de most a tótulajdonos kérésének teszünk eleget, miszerint a tóban egy olyan 30-40 darab ívásra alkalmas szaporodni tudó ponty van, amelyeket most innen meg kellene fognunk, azzal a cél, hogy áttetjük őket a nagy tóba. Mondjuk a tulaj kérése az volt, hogy 6 darabig ne is zargassuk. A tavaszi horgászatok azok általában úgy szoktak kinézni, hogy úszóval távolra. Ez az egyik bot ezt a funkciót látja el, a másik az pedig közelre csak szemes anyaggal letetve. Mivel hogy egy akadós vízre megyünk úszózni mesbottal, ezért egy ilyen minimál cuccot próbálunk összeállítani. A Fishnung 18-as. A szereléshez a következő dolgokra van szükségünk: gumigyöngy, eresztékállító, sörítólom, az természetes, horog, ez jelen esetben 8-as teflon, és egy úszó. Az olmozásunk egy teljesen klasszikusnak mondott osztott súlyos megoldás, mely kétségtelenül távol áll a versenyhorgászok által használt rendszertől, de kellő érzékenysége mellett lényegesen gyorsabb és használhatóbb. A csali rögzítését mi jelen esetben a készen kapható gumisztonfóval oldottuk meg. Nagyon praktikus megoldás, több méretben gyakorlatilag fillérekért kapható. Az észrevételünk az, hogy nagyobb pontyok esetén tiszta vízben kevesebb a kapás, mint a bojlisoktól ellesett csomómentes kötéssel kapott előként felkínált csalira. A kötést egy későbbi műsorban fogjuk bemutatni, az éppen futó animáción már csak a végeredmény látható. Egy epres, már előre nedvesített mikropellet, illetve a hozzátartozó epres etetőanyag lesz a bázis. Ez az epres etetőanyag, ez kb. 40%-ban tartalmaz robinredet is. Ezen kívül van sima halas mikropellet, natur közepes méretű pellet, amit én még gondoltam hozzátenni, az egy kis vákuumos kukorica. Ez nem egy meccses anyag, nincs áttörve sem, de nem is kell ide. Március 15-e van, szerintem olyan 9 óra körül, de ez nem pontosan biztos, a lényeg, hogy reggel van. Egy hete még jég volt a tavon, úgyhogy most a vízhőmérséklete a tegnap előtt mért szerint azon 5 fok, hát gondolom azóta sokat nem melegedett. A levegő hőmérséklete most jelen pillanatban 10-12 fok, de szerintem ennél délutánra több lesz, tegnap ennél viszont hidegebb volt, és szélcsendben horgászunk. Azért választottam a pelletet, ugye rengeteg kis ponty található benne, mivel hogy nevelőtóról beszélünk, és ezzel próbálom őket szelektálni. Ugye minél nagyobb a csali, annál nagyobb méretű halat tudunk fogni, vagyis reményeink szerint. Most Hollywood pelletet használok, 18 mm-es, eszenciális olaj az eléggé vonzó. Azt szokták mondani, hogy ugye hideg vízben az eszenciális olajok ugye nem jönnek ki annyira, mert hogy elmennek. De nekem a tapasztalatom azt mutatja, hogy hideg vízben is jól működik. Ez évek óta neked hozza a halat? Igen. Egy cseppet a csalira, és akkor ez tényleg jól működik. De ez működik mondjuk feederes horgászatnál? Igen, ugyanúgy bojlizásnál is, a finomszerelékes horgászatnál nálam ez ilyen univerzális. Milyen vízmélységben horgászol most? Mostan 1,80 és 2 méter közt vízmélységben horgászok. És közben megérkezett az első hal.
Igaz kisponty, de mégis felvette a nagyobbnak szánt csalit. Majd egy újabb dobás, ismételt etetés, még egy kis várakozás, aztán itt az újabb kapás. Nagyon rossz ilyen fárasztó most. Ide hozzá? Ennyi, tesó.